Átalakulóban a férfiról alkotott kép, tehát a férfiak átalakultak az idők során. Miért nem udvarolnak manapság a férfiak? Régen ez is másképp volt. Nem is azzal van a gond, hogy manapság nincs hol ismerkedni, inkább azzal, hogy a mai férfiak már nem szívesen kezdeményeznek személyesen. Pedig a legtöbb nő egyetért abban, hogy nincs is jobb annál, mint amikor az utcán spontán odamegy hozzá egy férfi, és megdicséri a ruháját, a kisugárzását, akármit. A mai nők kifejezetten értékelik ezeket a gesztusokat, leginkább azért, mert ritkák, mint a fehér holló. Nem lehet tudni, mikor tűnt el az a régi hagyomány a kultúránkból, hogy a férfiak udvaroltak a lányoknak, talán az internet megjelenésével vagy azzal, hogy a nők egyre türelmetlenebbek lettek és a kezükbe vették a dolgok irányítását. Minden esetre az a helyzet, hogy a régi hagyományoknak megvolt a maguk romantikája. Bár azért tegyük azt is hozzá, hogy a 20. század közepéig nem a szerelem volt az első számú szempont az ismerkedésnél, hanem a társadalmi normák, a társadalmi ranglétra és az anyagi helyzet. A család és a rokonság is nagyban beleszólt a párválasztásba, így nagy mázli kellett ahhoz, hogy egyezzenek a családi és egyéni értékek. A mi szabad világunkkal ellentétben régen csak a szigorú társadalmi normák betartásával ismerkedhetett egy fiú és egy lány. A fiúk az úgynevezett legényjáró napokon látogathatták meg a lányokat, melyek leginkább az aktuális munkáktól és a lány családjának egyéb elfoglaltságától függtek. Ha egy legény nem a megfelelő időben látogatott el a házhoz, még hagymát és fokhagymát is rejtettek a zsebébe. Először csak az udvaron fogadták, ahhoz már komoly szándékok voltak szükséges, hogy valaki átlépesse a küszöböt. Az ajándékozás már akkoriban is divat volt, de a férfiak nem virágcsokorra vagy parfümre állítottak be a kiszemelt lányzóhoz, hanem gerebjét, fonószéket vagy egy kis ládikát ajándékoztak neki. Az ajándékok nem feltétlenül az örömszerzésről szóltak, hanem azt a célt szolgálták, hogy a lány a tárgy használata közben is a fiúra gondoljon. Másrészt ezzel is azt szerették volna a fiúk felmérni, hogy a szimpátia mennyire kölcsönös. Ebben az időben ugyanis az volt a szokás, hogy a lány is adott cserébe egy apróságot, vagy ha nem volt ínyére a fiú közelelése, visszaadhatta az ajándékot. Maga az ismerkedés is szervezettebben zajlott, mint manapság. A falvakban több napos rendezvényeket tartottak. Ezeknek közösség megtartó ereje volt, de nagyszerű alkalmat biztosítottak arra is, hogy a fiatalok ismerkedjenek egymással. Együtt szórakoztak a környékbeli falvak lakói a bálokon és búcsukban, miközben a szülők szigorú felügyelete alatt mindenki szemügyre vehette a közösség egyedülálló tagjait. Persze mondhatják a nők, hogy milyen szerencsések, hiszen manapság azzal ismerkednek, akivel akarnak, és még a szüleik se szólhatnak bele a választásba. Ez igaz, viszont a túl nagy szabadság már az emberek agyára ment. A férfiak sokkal kevésbé hajlandóak küzdeni egy nőért, míg a nők kezdik átvenni a férfiak szerepét, és rohannak a pasik után. Önzőek vagyunk, rögtön ítélkezünk, és nincs türelmünk a másikat jobban megismerni. Úgyhogy az ideális valahol az arany középút lenne, ha még mindig lenne az udvarlásnak hagyománya, immár szabad keretek között. A férfiak érzelmek mögötti pszichológiájuk. A férfiak egész más érzelmi világgal rendelkeznek, mint a nők. Nehéz őket megfejteni, és annál is nehezebb elérni, hogy kimutassák érzéseiket. Legtöbbször már annak is lehet örülni, a szavak nélkül érintésekkel sikerül kifejezniük magukat. Bár ők soha nem lesznek olyan érzelgősek, mint a nők, viszont vannak szemmel látható jelei annak, ha menthetetlenül szerelembe estek. Íme a jelek. Az első jel a jövő tervezése. Onnan tudhatod, hogy egy férfi biztosan hosszú távra tervez, hogy már párszor elkalandoz a jövő felé, és elkezd tervezgetni. Nem tudatosan, de elhagyhatja olyan mondat a száját, hogy hova menjen a nővel nyáron nyaralni, kinél töltsék az ünnepeket, vagy már az összeköltözést fontolgathatja. Azzal mindig nyeltügye van a nőnek, ha a pasi mondja ki ezeket a mondatokat elsőként, mert ebből tudhatja, hogy nem csak kalandot keres mellette. Ellenben, ha soha még csak elő sem hozakodik a jövővel, sőt egyenesen retteg tőle, akkor valószínű, hogy egy megijedt kisfiúval van dolga a nőnek. A második jel, hogy kilép a saját komfortzónájából. A férfiak szeretnek azzal hencegni fiús társaságban, hogy márpedig ők egy nőért sem mozdulnak meg, de egy szerelmes férfi még a csillagokat is lehozza egy nőnek. Sokkal bátrabb, merészebb és több olyan dologba is képes belemenni, ami távol esik a komfortzónáján.
Ha otthon ülő típus volt eddig, a szerelem arra is ráveheti, hogy világjáróvá váljon, és ez nem azt jelenti, hogy megváltozna valaki másét. Egyszerűen csak őrült dolgokra késztet a szerelem, és nem feltétlenül nagy bajokról kívül lenne a komfortzónán. A harmadik jel az időtöltés és becézgetés. Amikor egy férfi igazán szereti a nőt, nem keres kifogásokat arra, hogy találkozzon a nővel. Sőt, főleg az elején hihetetlen mennyi mindenről képes lemondani azért, hogy az imádott nővel lehessenek, még ha csak néhány lopott órára is. Nem fukarkodnak kedves szavakkal sem, a bók megszokottá válik egy szerelmes férfi szájából, no meg a letagadhatatlan szerelmes nézése. Elmehet mellette a világ legvonzóbb nője, de ha igazán szerelmes, megszűnik számára a külvilág. Ezen a ponton már a becézgetés sem ciki számára, képes a legszürreálisabb állatnevekkel felruházni a szeretett nőt. Természetesen szigorúan a 4 fal között. A negyedik jel a család és barát bemutatása. Ez a másik legbiztosabb pontja annak, hogy egy férfi szerelembe esett. Ők sokkal nehezebben engednek be komolyan egy nőt az életükbe, ezért a bemutatás is jócskán várat magára. Amikor viszont megtörténik, biztos lehet a nő benne, hogy teljesen odáig van érte és komolyak a szándékai. A család és barátok bemutatása mindenkinek egy jó szűrő, hiszen ők azok, akik igazán ismernek minket, a férfiak pedig pontosan tisztában vannak azzal, hogy akárkivel nem állíthatnak be hozzájuk. Az 5. jel, hogy igazán figyel a nőre és tesz érte. Eleinte a vonzalom, szex és izgalom mindent felülír. Eltompítja a legélesebb hibákat, és a férfiak számára ekkor nincs lehetetlen. A kezdeti időszakban egyértelműen ez a mozgatórugója, viszont ekkor még nem beszélhetünk szerelemről. A szerelem egy sokkal mélyebb testiségen túlmutató érzés, ezért ha a rózsaszín köd után is komoly figyelmet és érdeklődést mutat a nő irányába, biztosra vehető szerelembe esett. Mivel a férfiak jóval szétszórtabbak a nőknél, és legtöbbük nem figyelmeségükről híres, ha már emlékszik egy-egy elejtett célzásra, esetleg komolyan tesz is a nőért, onnan nincs visszaút a szerelemig.